stream külön adása, ugye a Kona című kanadai kalandjátékot, belső nézetű kalandjátékot fogjuk streamelni. De előbb történt, ugye elindítottuk egyszer, próbálkoztam egy kb. 4 órával korábban a stream elindításával. Beta játék, notebookról játszom, tehát ilyen halmozott a hátrányos helyzetű a történet, ugye dual GPU. A játék nem akart elindulni, eljutottunk a főmenüig, láttunk egy csomó szép havas fát, aztán az új játék indításakor a történet lefagyott és a Windows kilépett. Hát annyi történt, hogy a legutóbbi Radeon Crimson Driver-t update-eltem egyel föntebbi kategóriára, tehát volt 7-én, most januárban jelent meg hozzá egy hotfix, és ezzel ugye avatatlan Twitch-elő beugrott az előbb a csőbe, most azért kipróbáltam, elindult a játék, hát reméljük, hogy streammel együtt látni fogjuk azt, hogy milyen is ez a Kona, ami egyébként egy, mint látni fogjátok, egy kanadai media fund, tehát kanadaiak által rendesen megtámogatott epizodikus kalandjáték, horror elemekkel, fákkal, hóval, éjszaka, piros világító szemű szörnyetegekkel, alig ismerjem én is a játékot, tehát egy detektívvel fogunk játszani, és hát nézzük, hogy miket tartogat számunkra ez az izgalmas kaland, ugye beta verzió, megjelenés előtt álló cuccfejlesztőktől direkt azért kaptuk, hogy valamit produkáljunk, tehát kicsit megismertessük a közönséggel. Grafikai beállításokat én menet közben váltogattam, ultra minőségű textúrák lesznek, low minőségű árnyékok, anti-alias lekapcsolom, ugye notebook GPU, tehát ez egy szűk keresztmetszet, depth of fieldet azt, hát egy ilyen medium szintre, de talán ezt felvehetjük high-ra is, mert ahogy az előbb próbáltam, a depth of field effekt eléggé elcsúfítja egyébként alacsony szinten a grafikát, bloom az lehet magas szintű particle quality, hát reméljük, hogy maximális minőséget, streamelési minőséget tudunk szolgáltatni, a játék zenét, hogyha halljátok itt a pofázásom mellett, lehet hallani, hogy izgalmas, érdekes, kicsit már Twin Peaks feelingem van, kicsit LMV feeling, csak éppen havas tájon, hát nézzük, hogy mi fog történni. Elindítom az első játékot, hát ugye egy Create New Game, az előbb elkezdtem, de nem mentettem rá, tehát aki esetleg velünk volt egy 4 órával korábban is, az láthatta, hogy maga a játék az körülbelül ezen a töltési ponton lefagyott, ugyanakkor most a Crimson Driver update-je után hát látni fogunk egy-két érdekes villódzást, viszont eljut egyáltalán a játék a menüig. Írja is itt a töltőképernyő gyönyörűen, hogy ez a build egy beta preview, tehát egy előzetes betekintés a játék érdemeibe, érdekességeibe, végig nincsen befejezve teljes mértékben, tehát például a Journal, ami gyakorlatilag arra jó, hogy és el is indíthatjuk a játékot, előjáróval a Journal-t nem fogjuk tudni használni. Ami viszont érdekesség még, hogy végigjátszani sem fogom tudni ezt az epizódot, tehát ez még egy olyan tényleg újságíróknak előkészített, előállított verzió, amiben nincsen végigjátszás. Hát lássuk is, presszelni ki, indítsuk el a játékot, nézzük milyen izgalmakat tartogat a történet. Carl Faubert, private detective, had just traveled thousands of kilometers from Montreal to reach this remote, middle-of-nowhere area situated near the far northern Lake Atimabec. Granted, that was a great distance to cover for a sole client. Magánnyomozóval vagyunk, cigarettázik, igazi noir felütés. Grafika alapján akár a Deadly Premonition belső nézetű verziója is lehetne, van itt előttünk egy térkép, a térképet megnézhetjük. Tehát feljebb kell utaznunk, ez egy érdekesség. Nem néztem meg, hogy hogyan működik az irányítás. Hát egy gazdag ügyfelünk van. Hát én azért magammal vinném ezt a lámpást is, de nem hagyja a játék. A Marlboro-t azt felvehetjük. Itt a Journal, akkor mégiscsak van Journal, tehát nem tudom, miről beszél a játék. Cigaretta, hát ez mindegyik. Locations, karakter, placeholder, tehát ez még nem egy végleges verzió, fotók, különböző fotók, el is tudjuk tenni, nagyszerű, fel tudjuk venni a... Gyufa!
Csak nem tudjuk felvenni a lámpást, pedig most mondják, fickó, hogy The félünk a... Polaroid, Carl's Sötétben long-standing Polaroid. political ally, Nagyon jó. has seen its share of husbands caught red-handed cheating. There's always something out there waiting to be snapped away. Nézzünk, egy gyönyörű képet fogunk készíteni erről a kocsiról. Szuper, és mivel Polaroid azonnal készen is van, és már is screenshot, keep picture, persze, hogy megtartjuk, hát ha achievement is jár érte. Ez egyelőre nincsen, és végül fel lehet venni a lámpást is. Hamilton is waiting for Carl in the Very general good, very store. good. It was time for him to get down to business. Az az érdekesség, hogy nem magunkat narráljuk, ugye, hanem itt a narrátor gyakorlatilag azt magyarázta, hogy Hamilton, a magánnyomozó, egy kicsit az útról tovább kell haladnunk igazából, hogy elérjük a célunkat, de azért itt lehet nézelődni. Van egy zászló, amit a műveletlenségemből fakadóan, hát valami Quebec, valami francia, gondolom, valami francia megye vagy járás, nem francia, bocsánat, kanadai, mivel a játék kanadai. Tehát egy helyi, környékbeli zászló lehet. Különböző indián alakzatok, arcok. Már az Until Dawn-ban érzem magam. Until Dawn, Dead Premonition, LMV-k, minden. Első nézetű cucc. Nézzük, tehát így vezetni is lehet a járgányt. Úgy néz ki a cucc, mintha egy Moszkvicsnak a, vagy egy Zsigulinak lenne a műszerfala. Érdekes. Ha minden igaz, egyébként a játék a 70-es évek végén játszódik, tehát ez megmagyarázza az autónak a kvázi korszerűtlenségét is. Az tök érdekes egyébként, hogy az autó irányítása nem túl jó, tehát jobbra-balra csúszkál, és az is nyilvánvaló egyébként, hogy a játék az a VR-hoz készült, tehát oda nézek, ahova akarok. Feltételezhetően a végső verzió mindenféle VR eszközökkel is kompatibilis lesz. És közben elindult a hóesés is. Carl was not made aware that winter would come early this year. Lehet, hogy természet feletti. Clear who was the boss up there. Snow, which didn't care much about the date when it felt like dumping its first load of the year. Hoppá, nem is esik. Elég durva, olyan, mint ha tényleg így átmennénk Silent Hillbe. Hamilton had recently acquired a few local businesses, but the last straw was the reopening of a mine, which gave rise to a wave of protests and threats from the Cree people. Érdekes az irányítás, tehát abszolút egy ilyen kicsit csúszkálunk, egyébként is már az alapaszfalton is csúszkáltunk, és ahogy megérkeztünk a havas részre, baromi nehéz lett az irányítás hirtelen. Azért a pálya, ha nem is Colin McRae, vagy nem is Dirt Rally szinten van kidolgozva, azért elég látványos, ha más nem mondunk, atmoszferikus. Hoppá, jönnek velünk szembe. Given these circumstances, Carl reckoned that a good number of people must be feeling compelled to oppose Hamilton in one way or another. So far, only the industrialist's house. Egy iparmágnásnak a ügyét megyünk éppen felderíteni. Dicek, döcök, töltünk, streamelünk, minden. Az való, ahogy betöltött ezt az új régiót a gép, azért bufferelt egyet, ez volt az akadozás. The Manistan region, comprised mostly of bellowing caribous and inviolate lakes, wasn't exactly touristic. It was said that its lands had harbored the Cree people for thousands of years. Tehát azért megvan az alaptörténet, hogy az ipari forradalommal a helyieket azért szépen kiirtották, hogy legalábbis meg piszkálták itt a gyártelepesek. It could barely be called a village, an enclave, or a settlement perhaps. Anything that illustrates middle of nowhereness bordering the backwoods. Hát igen, tényleg a semminek közepén járunk. És tényleg egész sokat dicek-döcög, hát a 16 GB van a gépben, de azért ezek a döcögések, ezek nem túl kellemesek. De hogy nézem, le is szakadt itt egy fa. Annak ellenére szélrendületlenül fújja a leveleit, hát itt nincs más választásunk, csak a General Store-hoz való megérkezésünk. Hűvös van, ezt jelezte is a gép, tehát nem érdemes sokáig pöcsörészni kinn a hidegen. Hát nézzünk be. A látvány egyébként egész jó. De azért a Unity Engine-en érződik, hogy így a streameléssel együtt, hát nem a leggyorsabb, hogy is fogalmazzak.
Mindenféle Everyone részletet knew meg the lehet stories of nézni. Donalda and Alexis, and everyone hated Serafin Poudrier just the same. Cigaretta, szól a zene. This was no exception. Azt Gilles mondja, hogy... Lachance, Carl recollected, was the general Fain, store egy jó manager. kis francia levél, hát remélem ezt a végleges verzióhoz ezt le fogják fordítani. Or what if Hamilton had moved up Lehet his kapcsolni appointment a with his physician? benzinkútnak a cuccait. Feltételezhetően ez majd egy későbbi puzzle része lesz, ez a pénztárgép. Bellog, Kellogg's helyett Bellog's. Rice Crunchies, Cereal Box, nagyon jó. Mindenféle törmelékek vannak szétszórva, tehát azért itt valami probléma lehetett. És valamiféle jég darab, Carl vagy was used kristály. to strange phenomena. But a chunk X-adták. of ice like this, as if an iceberg came out of the ground, Hát ilyet még a hősünk se that was a látott. first. Azért szét szoktam nézni, mielőtt itt neki kezdenék a nyomozgatásnak, vagy így neki kezdenék az egyértelmű irányoknak, hát feltételezhetően itt az ajtón be kell majd menjünk. Azonban érdemes szétnézni, hát ha elhagyunk valami olyan részletet, amit kár lenne kihagyni. Látszólag kulcsok By kellenek all ezekhez a appearances, the general store also served as a post postafiókokhoz. office. Aha, posta. Letters and packages awaited the locals' daily visit. Itt van valami érdekes csomag, feltételezhetően ez is előkeríthető lesz majd a közeljövőben. Ajaj, nem akarom lekapcsolni a lámpát, úgyhogy ezt inkább vissza is kapcsolnám. Nem sikerül? Ah, csak. Garást is ki lehet nyitni, és hát ugye nem akarjuk lekapcsolni a főkapcsolót magában az üzletben, de a garázsban azért megnézzük, hogy mit lehet csinálni. Off, on, jó. Az a lényeg, hogy mind a kettő legyen felkapcsolva. Itt megint valami francia szöveg, hát kanadai a játék. Nem értem sajnos, nem vagyok franciából jól kiképezve. Ezek a farkasok nem jó jelet sejtetnek. Pisztolyunk nincs. Van térképünk, az nem lesz jó a farkasok ellen. Hát nem is tudom, mit csináljak. Inkább visszajövök, aztán majd megnézzük, hogy másik irányból lehet-e esetleg ellenük tenni valamit, vagy esetleg valami más nem lehet-e csinálni, mondjuk az üveget felvenni. Nem? Ó, ez a zene, ez nagyon idegesítő. De csak lesz itt valami. Sugar and caffeine. Ó. Kukorica konzerv. Még egy kis kóla. Meglepően hasonlít a kókos üveghez. Hát. Igazából ezeket csak nézi az ember, tehát ahogy látom, nem vesz föl a hősünk semmit. Tudjátok, itt bátrak leszünk és megnézzük, hogy a farkasokkal mit lehet kezdeni. Carl was no electrician, but he could identify a wiring problem when he saw one. Meg kéne javítani, de hát semmi olyan cuccunk nincs, amivel ezt meg lehetne javítani. Ugye van polaroid filmünk, van gyufánk, és ezen kívül semmi másunk. Valamilyen vezetékezési problémát írt a narrátor, látjuk a lábunkat is, tehát tényleg egy VR játékról beszélhetünk. Hát ugye a VR szemüveg hiány, kénytelenek vagyunk csak így szimplán játszogatni. A zene az valami egészen jó, tehát akusztikus gitár. José González. Itt valamilyen útvonalat mutatnak ezek a kis kristályok. Ez nem jég lesz szerintem egyébként. Sloziba is be lehet nézni. Slozi le van takarva, és valami újság. Hát nem túl jó ez, hogy így oké, hogy kanadai játék, és oké, hogy a kanadai minisztérium támogatta a fejlesztését, de azért nem örülök annak, hogy nincs angol felirat. Legalább egy feliratot berakhattak volna. Érdekes, hogy itt régen egy ló állhatott, azért a víz az nincs lefagyva. Ez is egy érdekes A dolog. milkman had to drive by every week to fill the bottle. Tejecske. The fresh milk indicated a recent visit. Nemrég itt járt a teljes ember. Remélhetőleg nem a Psychonautsnak a milkmanjére gondolnak. Hát, lehet, hogy érdemes lenne ezeket a farkasokat Carl elijeszteni. proudly remembered an essential fact of his Survival 101 class in the Army. Wolves won't approach crowded areas.
Or was it about bears? Lehet, hogy macik is lesznek. Szóval a hősünk nem csak, hogy magánnyomozó, de ahogy elhangzott, ugye valószínű, hogy a háborúban is részt vett, a másik belülről van bezárva. Érdekes, akkor valahogy máshonnan kéne bejutni. Természetesen kulcsra van zárva. Itt természetesen a szemetes üres. Látványra egyébként teljesen rendben van a cucc. Annyi biztos, hogy hála jó égnek el lehetett zavarni őket. Egy picit megijedtem, hogy őszinte legyek. Mindenféle tartályok. Annyi biztos, hogy az elektromos áram az nincs lekapcsolva. Az ablakon, ahogy nézem, nem lehet bemászni. Tüzet éppenséggel lehetne generálni, most próbálom így végig gondolni, hogy milyen dolgokat lehet itt csinálni, vagy pedig elindulunk szépen a másik irányba, ott a kristályok által kijelölt útvonalon. Hát megpróbálom egy kicsit följebb tekerni a tempót, és ugye futással egyetemben azért látszik, hogy gyorsabban haladunk. Ahogy nézem, nincsen stamina, tehát gyakorlatilag a hősünk nem fárad, nem kell etetni, nem kell itatni. Én megmondom őszintén, egy kicsit tartottam attól, hogy ilyen irányba fog elhaladni a játék, hogy esetleg etetni, itatni kell a hősünket. Van mindenféle cucca, hogy nézem, még töltényt is lehet kapni. Mi lesz ez? Aha, tüzet már is tudunk csiholni. Tehát azért csak lesznek itt olyan tárgyak, amikkel lehet valamit csinálni. Azt azért kipróbálhatnánk, hogy mi van akkor, hogyha a garázsajtót, és a garázsban lekapcsoljuk az áramot. Hát, ha valamilyen elektromos mágneszár van. Farkasnyomok azok tisztán látszanak, az én lábnyomaim is látszanak. Igényes a cucc, tehát az látszik, hogy nem egy igénytelen történet ez. Viszont én úgy látom, hogy ebbe a garázsba nem lehet bemenni, illetőleg a játék nem adott elég információt arról nézve, hogy itt a garázsban vagy mit kell csinálni. Hát én elindulok szépen itt az erdő irányába, megnézzük, hogy ezek a kristályok, ezek mit rejtenek. Tehát az nyilvánvaló, hogy ez valamilyen signposting, tehát mutatják az utat. Remélhetőleg itt a kerítésen át is lehet haladni. Hát annyit azért elárulok, hogy azért nem szívesen mennék be így az erdőbe, pláne nem egy ilyen zord vidéken. Nem is csak a farkasok, hanem így tényleg a macik miatt is. Kicsi párom nagyon parázik a maciktól egyébként, tehát amikor erdőbe vagyunk, akkor mindig meg kell... What the hell could that thing be? It looked like a man fossilized in ice. Ó, hát azért a grafika az egyelőre... hogy mondjam, az arc az olyan, mintha egy 98-as Voodoo 2-es 3D fixes játéknál. Na nézzük, mi történt. Hoppá! Ajjaj! Ez egy álomvilágban járunk, remélhetőleg megint a helyi őslakosoknak a ármánykodása van a dolog mögött, valamiféle piros tűz. Na, nagyon jól néz ki, tehát nagyon korrekt a játék. Mindenesetre ezek a farkasörgések, ezek nem mutatnak semmi jót. Nézzük, megint egy jó kis francia szöveg. Egy vadász jegyzet. Sőt, háborús jegyzet. Hát, nem nagyon lehet lapozni, úgyhogy megyünk tovább. Mindenesetre a jégbe zárt fickónak a lábnyomait megpróbáljuk követni. Hoppá, farkas is csak szellemként van jelen, hála jó égnek. Viszont már meg is találtuk azt a madzagot. Nem, ez nem az a madzag lesz. 739. 739. Ezt a számot megpróbáljuk megjegyezni. Ez olyan volt, mintha egy lőszer lett volna egyébként. Szóval atmoszférával semmi gond nincs, attól függetlenül, hogy Unity Engine szerintem megállják a helyét az effektusok is. A farkasok szellemeivel szintén nem akarunk ütközni. Majdnem elvesztettem a fonalat. Egyébként egy Oculusszal nem lenne semmi azért ez a látvány. Az autót azt ki lehet nyitni. El is lehet ülni.
Now at least he knew who the unfortunate man petrified in ice was. Szegény Gilles Lachance. General Store's manager himself. Hát a boltos befagyott a jégbe, viszont megtaláltuk itt szépen a kocsiját, és még van itt valamilyen irat. Wallet, Gilles Lachance. Egyetlen kérdésünk a téma az, hogy jutunk vissza a helyszínre, de már látom is, hogy jutunk vissza. Tehát ezt a 739-es számot kellene most valahol szerintem használnunk. Hát voltak itt mindenféle széfek, meg zárak, meg egyebek. És egy érdekesség itt egy elhagyott doboz. Valószínű nem ez lesz a megoldás kulcsa. Hát meg kell keresnünk azt a helyet, hogy ezt a kódot, ezt hol tudjuk beütni. Valószínű egyébként, már látom, már sejtem, hogy mi lesz a szitu. Itt a pénztárgépet kell meghekkelnünk. Most látom, hogy itt föl is lehet mászni. Aha. És van egy kis elsősegélycsomag. Na, ezt talán jobb lesz lekapcsolni. Szeretjük a bakelit lemezeken pörgő zenéket, de jobb lenne, hogyha nem ilyen printyi szólna. Ó, hát itt teljesen figyelmetlenek voltunk. Punch the price, press sale, turn the crank 2 times, punch the machine if it doesn't work. Szóval be kell ütnünk a számot, ami valószínűleg ez a 738-as lesz, utána meg kell nyomnunk a szélt, kétszer meg kell tekernünk a cranket, majd bele kell ütnünk. Hát remélhetőleg az interfész ezt lehetővé fogja tenni, hogy ezt meg is tegyük. Jó, itt látszik, hogy egy kis kötözős buli is lesz majd, duct tape. Kis magok. Hát mondjuk nem tudom, mire hasonlít ez. The snowstorm pummeled everything in its path. A telefon sem működik. Nézzük ezt a 738. 738. Szél. Ha is ki is nyílt a történet. Nézzük csak. Van itt Marlboro, hát egy Marlboro vagy Marlboro, hát azért nem merték kiírni. Hát igen, ebből nem sok minden derül ki. Nem tudom, hogyha a read-et megnyomom, akkor ebből kiderül-e bármi is. Hát nem rágja a szádba a játék, hogy mit is kell csinálni, az már egyszer biztos. Minden esetre úgy gondolom, hogy ez sikerült kinyitni. Hát nem tudom, hogy megpróbálkozok azzal is, hogy mi van akkor, ha valami tök random számot ütök be, és akkor nyomom meg a szélt. Igazából az akkor is kinyílik, tehát ez a 738-as szám, ez nem ezen múlott. Fényképezőgép. Lámpi. Nézzük meg ezt a journalt, én azt mondom. Ha sikerül elővenni, egy kicsit lassú reakció. I should explore the area. Locations. Azért mutatja a fényképekkel, hogy ezeket illene lefényképezni. Tehát szerintem ez is egy fontos dolog lesz. Aha, fotók. Megvan az első fotónk. Az érdekes, hogy így a journal sem mond azért túl sokat. Meg is nézem gyorsan, hogy magát a kütyümet azt hogyan tudom megnézni, mert azért elég sok mindent összeszedtem itt. Nem is néztünk még bele a menübe igazából. Tehát van valami equip, de még 9 fényképet csinálhatunk, vagy pedig van még 11 helyünk. Van a journal, flashlight és a térkép. Ugye egyelőre nem fázunk, áram rendben, súllyal rendben vagyunk, tehát valószínű, hogy menedzselnünk kell majd a tárgyainkat. Visszajövünk. Használati tárgyaink közül cigi és first aid. Speciális tárgyak között van egy kis ragasztószalag. Érdekes az, hogy nem erőlteti túl a dolog azt, hogy mi volt ez a szám, amit... Aha, de itt van ez a Jill Necklace. 739. Lehet, hogy elrontottuk ezt az előbb. Nem sokat ír róla a történet. De nézzük meg, hogy mi van akkor, hogyha beütjük ezt a 739-est. Azt mondja, hogy használjuk, ezt becsukjuk az egészet. Szerintem egy rejtett fiók fog előjönni egyébként. Nézzük csak. 739. Semmi titkos fiók.
úgy látszik nem itt kell még ezt The alkalmazni. snowstorm pummeled everything in Nézzük its még, hogy path. mi van nálunk a Carl was speciál not menüben, azért surprised when he nem is a heard no speciálban, tone. hanem a dokumentumok között. Tehát van egy vásárlói listánk, ugye ezt vettük fel az előbb, egyébként érdekes megoldás, hogy már nincs ott, az előbb még ott volt. Jó, és ebbe lapozni nem lehet, tehát így nem igazán érzem ezt a dolgot egyelőre. Nézzük még milyen dokumentumok vannak, egy cikk a mágnásról, egy levél, azt mondja, hogy hogyan kell kinyitnunk ugye a cache registert. Azért én ezt a Mysterious Journal-t is megmérem, hogy ebbe sincs semmi, tehát hiába, aha! Beast, szörnyeteg, jég. Csak nem a Yeti ellen fogunk küzdeni. A vad felizgatja a farkasokat, agresszívvé teszi őket. Fantasztikus. Tehát csak van valamilyen szörnyeteg itt a háttérben. És maga a vadász is, aki ezt a naplót írta, azt mondja, hogy hozzáérte ez a fehér emberhez, aki ugye a jégbe be van zárva, és ő is megtapasztalta ezt a szellemvilágot. Most az az érdekes, hogyha fehér emberként hivatkozik rá, akkor biztos, hogy ugye valami helyi őslakosságról lesz szó. Mindig is szerettem az ilyen sztorikat, tehát kíváncsi leszek, hogy ezzel kapcsolatban mi fog ebből kikerekedni. Hát most ez nem a legizgalmasabb dolog, amit csinálok, viszont úgy érzem, hogy kénytelen vagyok mindenféle egyéb információkat magamhoz gyűjteni, mert úgy érzem, hogy egy kicsit elakadtam, aztán persze megyek egy kört majd. Punch the price, press sale, turn the crank, tehát igazából ez megvolt már. És meg is vannak ezek a dokumentumok. Ott lenne azért van egy cigi van. Megint csak tudunk tüzet gyújtani. You Nem, don't leave hoppá. ammunition out in the open like this? Hoppá, Was pisztolylőszer. yourselves that careless? Ezt azért megjegyzi a narrátor is, hogy azért nem szoktak így kínhagyni lőszert. Nézzük meg, ezt az előbb már rákattintottam, de nem igazán esett le, hogy ezzel vagy mit is lehet csinálni. Ugye az egyes pumpát most felkapcsoltuk. Szerintem a 2-es lesz, és az 1-es az pedig ő lesz. Megamar. Hát szerintem itt lesz megint köze ennek a dologhoz, az ipari történethez. Meg tudnám tölteni a, hogy hívják ezt, benzines kannát, ha lenne ilyenem, de nincsen nálam ilyen, úgyhogy ez egyelőre nem téma. Viszont az látszik megint csak, hogy azért elég összetett dolgok lesznek ebben a játékban. Menjünk tovább. Nézzük még, hogy milyen titkokat rejt ez a környék. Ez a tűzikon egy nagyon érdekes történet, mert igazából nem tudom, mit lehetne vele kezdeni. Ugye mindenféle kajákat meg lehet nézni. Ezeket már láttuk itt. Hát elnézést, nem túl izgalmas igazából ez a nyomozgatás. Military Ration Packs, tehát hoppá, itt föl voltak készülve valamire. Nyilván a nagy térre. Vagy valami egész másra. Hal. Jó is, hogy halat mondott, mert ha valami csápos polipot, akkor még a Lovecrafti szörnyekre is gyanakodhatnánk. A lámpát azt lekapcsolhatjuk, de ezt nem akarjuk megtenni. Érdekes azért. Valami csak ezekkel a dolgokkal lesz. 738-as szám, az itt szinte biztos vagyok benne, hogy nem lesz ilyen szám, de azért végignézzük megint, hogy mi a túró is lehet. 105-ös, 102-es, és ráadásul ezekben a fakokban sincs semmi. Az ég egyet a világon. Meg lehet nézni a képeket. Hát tavasszal milyen jól néz ki ez a helyszín. Vadászok. Amateur hunters showing some pride at having killed a nice pelted beast. With men like this roaming the area, wolves would become extinct within 10 years, Carl thought. Hát igen. Jajja. Farkasoknak. Nothing looks more like a soap from that time than another soap. Az az igazság, hogy ezzel sem nagyon tudunk még mit kezdeni. Ugye a garázsban hiába kapcsoltam le az áramot, itt is, hogy lekapcsolom, hát semmi nem történik. Menjünk tovább nézni, menjünk még egy kört, hát ilyenkor ugye a kalandjátékos megoldóka az azt sugallja, hogy itt valamit kéne kezdenünk. Hát az a baj, hogy nincsen a generátorhoz, sajnos nincsen vezetékünk. Duct tape-vel talán? Ezt elfogadom.
Visszamegyünk. Valószínű kelleni fog ez. Az az érdekes, hogy ott lóg bentről ez a vezeték darab. Én szerintem azért ezt a duct tape-et itt csak lehetne alkalmazni. De úgy lett kell még ehhez valami. Nem tudom mennyire látszik egyébként, hogy az interfész eléggé ugrabugrál, tehát ez valószínű engine probléma. Select, accept. Jó, és ha visszajövök, akkor hát ha... Nem hagyja magát. Hát esetleg, amit még ilyenkor meg lehet tenni, az az, hogy heat source ott lehet menteni. Ha tök jó ötlet, meleg helyeken lehet menteni. Vissza is megyek a tűzhöz szerintem. Irányításnál azért meg kéne néznünk, hogy mit mire lehet használni. Sprint, googolás, ugrás, journal, menü. Igazából nem vagyunk előrébb ezzel sem. Minden esetre az megint egy jó pont, hogy Xbox controller támogat a játék. Esetleg visszamehetnénk oda a tűzhöz. Hoppá, még itt is találunk valamit. És közben rájöttünk arra is, hogy lehet angolul elolvasni a szöveget. Seems like some villagers barely tolerated each other. Aha. Tehát itt bántják egymást a helyiek, jobbra-balra. Sőt, ahogy mondták, utálják egymást. De a farkasok pedig azért lehettek errefelé, ugyanis senki nincs itt. Tehát ez egy érdekes dolog megint csak, hogy ugye mondta is a narrátor, hogy azért a farkasok olyan helyre nem merészkednek be, ahol az emberek tömegével ácsorognak, ugye a crowded areas. Még egy ötletem van, srácok, megnézzük azt, hogy hát ha kocsiba van valami segítség nekünk ehhez a vezeték történet megoldáshoz. Mert ahogy nézem, itt nem nagyon fogok találni, tehát ez egy general, ez egy általános vegyes kereskedés. Aha, itt ez a meleg, ez azt jelenti, hogy itt tudunk menteni. Tegyük is meg. Fantasztikus dolog ez egyébként, hogy ez így kiderült menet közben. Megnézek mindent, mert soha nem lehet tudni. Ugye közben ez a pumpa, ez menet közben azért csak kikapcsolgat. És itt érdekes ez a vonal is lent. Ja, ezen keresztül tudod végigvinni. Aha. Ez egy sín igazából. És itt jön a madzag. Tehát áramunk az van, az látszik. Mivel mind a két lámpa működik. És megy át, ahogy nézem, a berendezés fele. Tehát igazából ez az áramtörténettel lehet, hogy nem is kéne foglalkozni. Azért megnézzük, hát az autó csomagtartójában van valami. Finding a key is easy. Finding the right keyhole. Hát nem volt easy, srácok. Tehát ez a kulcs elég rendesen el volt rejtve. Az érdekes, hogy futni nem tudok folyamatosan. Tehát ez egy ilyen furcsa dolog. Nem vagyunk. Fantörpikus. Crowbar. Stuck. Aha, meg kell emelni. Jónak tűnik ez a játék. Tehát most úgy azért tényleg egy ilyen kis kalandjátékos, most megoldottunk valamit, érzésem volt, bár tudom, hogy a 10 évvel ezelőtti... It sounded like an explosion had occurred in front of the store. Egy kis skriptelt esemény, valami robbanás történt, mert inkább lövésnek tűnt. Hát én higgadt kalandjátékosként végignézem itt a cuccokat, itt vannak mindenféle eszközök, amit fel is lehet venni. Hát az interfész olyan szempontból sem a legjobb, hogy hát nem mindig tudom fölvenni azt, amire ránézek, tehát így nehéz lesz azért pláne ilyen sötétben ilyen tárgyakat megtalálni. Mi lenne akkor, ha elővennénk ezt a Hate was in the air. Seems like some villagers barely tolerated each other. Mindenféle eszközök, rádió. Jók ezek a fény és árnyék effektusok, tehát Unity Engine-ből azért egész Liquid szokott fogalmazni, decens dolgokat ki lehet hozni. Csomagtartóban nincsen hulla, de azért ebben a csomagtartóban lehet pakolni rendesen. Teljes üvegek. Hát nem tudom ki teázik ennyit, de azért teáskannákból is rendesen el van látva az üzlet. A motor az pedig ugye teljes mértékben be van rá. Tehát nyitott motor, hát nem is tudom, tehát srácok, ezt azért érdemes megnézni. Másik oldalról is futni sajnos nem tudok. A lámpa nem működik, hogy a nyitott motorháztetőbe ez hogy borult bele, tehát minimum, hogy lecsukta volna a motorháztetőt, de hát
sokra nem adunk. Ezek a gázpalackok is egy kicsit ilyen veszélyesnek tűnnek itt azért, tehát nem biztos, hogy itt akarnék tüzet gyújtani közvetlenül a környéken. Még visszanézünk ide a dobozokhoz. Valami robbanás történt. Szerintem egyébként az autónkat robbantotta fel valami, vagy valaki, hogy Ventura mestert idézzem. Na nézzük meg, most már egy kicsit kezd unalmas lenni a történet. Érdekes módon a robbanás és a füst leszakadt a vezeték. Aha. Tehát itt van az a pont, hogy mégiscsak szükség lesz arra a fránya generátorra. Mert hogy itt is elment az áram. Elég rendesen körbejárjuk ezt a terepet. Aha. Csak kell hozzá fogó. A fogót viszont én ott láttam egyet a garázsban. Tehát azért nem egy olyan nagyon bonyolult történet ez, csak tényleg az interfész nem sokat segít azzal, hogy a használható tárgyakat kijelölje. Tényleg visszatérünk így egy kicsit az ilyen pixelvadászat korszakba, de legalább a lámpát megtaláltuk. Jó, tehát ha itt nincsen semmi olyan eszköz, amit ehhez használni lehet, akkor azon nagyon meglepődnék. Fűrész nyelére hirtelen azt hittem, hogy valami olyan dolog, hogy ráspoly. Nagy zöld ráspoly. Ki csinál ilyen zöld ráspolyt? Hát gyerekek, itt nincsen semmi ilyen cucc. Nyilván áram nélkül ez nem fog működni. Többször is megnézem, mert ezzel a kulccsal is elég rendesen befürödtünk itt az előbb, tehát itt a polcokat is érdemes végignézni. Nyilván ez sokkal nagyobb élmény akkor, ha az ember látja azt, hogy egy sisakon keresztül mi ez a világ, tehát én is szívesebben bámészkodnék ennyit. Arra is azt hittem, hogy valami csipesz, de nem csak egy ilyen textúraillesztési probléma. Érdekes, hogy ezeket a dobozokat tudom így mozgatni. Looking at the controls wouldn't make the lift budge. The poor thing needed electricity to work. Csak benéznék én még egyszer ide. Semmi. Semmi, nothing. Két ötletem van, srácok. Az egyik az az, hogy tényleg valahol itt van a kütyű, amit, vagy az eszköz, amit föl kéne vegyek. Csak egyszerűen nem látom, mert a játék ebben nem sokat segít, hogy ezt én észrevegyem. De ahogy nézem, itt fogó nincsen. Az inventory már egyértelműen ugye mutatta itt az előbb. Usable. Nem. Hát nézzük azért végig, hát azért nálunk van, ugye a lámpa nálunk van. Speciál. De csak itt van a fogó is, srácok, tehát nálunk van a fogó, akkor igazából kerestem 3 percen keresztül a semmit. Jó, hogy talán már lehet futni is, ahogy kijöttem. Ezért nem lesz ez olyan nagyon bonyolult. Feltéve, hogy az interfész engedi azt, hogy használjam a duct tape-et. Mi kell hozzá? Kell hozzá a duct tape, meg kell hozzá... Itt valami történt. Combine. Aha. Jó. Megvan. Nem, érdekes, hogy ezt a Polaroid hülyeséget erőlteti a cucc, pedig én a duct tape. Aha, most lehet kombinálni. Hát. Sikerült megoldani ezt a problémát. Megint van áram. Ahogy nézem, legalább olajat nem kell hozni bele, tehát azt mindenféleképpen egy pozitív dolognak tartom, hogy ezzel nem kell vesződni. Féltem attól, hogy ilyen craftolgatós lesz a játék, ugye Don't Starve és Minecraft és társai, de hál' Istennek nem erőltették vele a készítők a játékba, legalábbis egyelőre nem túl hangsúlyos a történet. Mihez fog kelleni ez a feszítővas? Fogadjunk, hogy föl lehet majd vele feszíteni valamit. Például egy postaládát. És még mindig nem megy a történet. Hát nagyon egyszerű a dolog, valószínű a kinti robbanás leverte a biztosítékokat is. Biztosítószekrényt. Nézzük, mi fog történni. Kifelé nyílik, tehát azért ezek megmakacsolják magukat ezek az ajtók. És... mi lenne, ha elővenném a lámpát? Aha, hát pedig ez mind a kettő fel van, akkor lehet, hogy csak ezzel lesz a probléma.
Jó. Fel van kapcsolva, fel van kapcsolva. Szuper, a fényképezőgépet. Hát ha már erre járunk, egy kicsit ilyen csapongó módban játszunk, nem tudom, hogy ti hogy szoktatok, srácok, de azért itt egy kicsit ilyen szabadjára vagyunk engedve. Hát ha már egyszer a Journalben volt egy szabad slot arra nézve, hogy fotózzunk egyet, akkor mi lenne, ha fotóznánk egyet? Persze megtartjuk. Igazából se a se semmi nem járt érte, de legalább a kis fényképes táram az telik, a polaroid filmek pedig csak fogynak. Ez egy jó dolog is lehet egyébként, ez a fényképezés, el tudnék képzelni egy ilyen metroidos, szkennelős valamit, vagy akár még az is lehet, hogy a Fatal Frame-es szellemfényképezés lesz a játék középpontja. Na, hát eljutottunk idáig, hogy megint van világítás, akkor valószínű működni fog itt a It wasn't working right, as if the car lift needed more power. It wasn't working right, as if the car lift needed more power. Hát persze, hogy kell még neki egy kis erő, ugyanis ez itt szépen bele van dőlve. Most ezt én itt nem igazán fogom tudni kibontani, itt ezt nem fogom tudni kinyitni. Még kell nafta? Teljes üvegbe vigyek egy kis gázolajat a generátornak? Egy kis kannába. Hát nem tudom, hát nézelődjünk megint, csak valami történni fog. Előbb vagy utóbb. Előbb majdnem megijedtem a saját árnyékomtól. Közben látom, nagyon, bocsánat, nagyon amatőr streamelő vagyok, tehát egy másik monitoron megy közben ugye, hogy írtátok, hogy lenne a földön. Hát lenne a földön, az a baj, hogy nem nagyon láttam semmit. Ja, ez egyébként tipikus játékpoén lenne az, hogy itt a kocsiba kéne találni valamit. De hát itt csak vezetni lehet. Tehát ahogy nézem, legfeljebb csak menteni lehet. Hát ha már bejöttünk a melegre, akkor mentsünk egyet. De érdekes, hogy Near Heat Source pedig jelzi oldalt a gép, hogy melegbe vagyok. Közben telefonon keresett a pici párom. Úgyhogy addig nézzétek a fákat, egy nagyon rövid kijövök ide, megnézzük, hogy fújják hogy fúj a szél a fákat, elnézést itt a makogásért. Nagyon jó. Futás, futás, futás. Találjuk ki, hogy mit lehet itt csinálni. Azt mondja, hogy lehet egy generátorban, úgymond, több teljesítmény. Hát mondjuk úgy, hogy lekapcsoljuk a többi helyen a kakaót. Hát magát ezt a böszme nagy berendezést, jó, meg is akadtam itt valami tereptárgyban, ezt a berendezést szerintem nem lehet lekapcsolni. Szerintem elég az, hogy nincs fölkapcsolva. Azzal, hogy itt lekapcsolgattam ezeket a lámpákat, szerintem magához a generátorhoz tudtam egy kis többletenergiát csatolni. Legalábbis én ilyen szemlélettel csinálnám, de azt ugye vagy lekapcsolja az ember, vagy fölkapcsolja. Tehát akkor megnézzük, hogy egyáltalán van áram. Jó, ezt itt visszakapcsoltuk. Szerintem áram most már lesz. Itt a lámpa le van kapcsolva. Ugye más dolog nem is nagyon fogyasztja az áramot, hát ott a logó vezetékekből következtetek arra, hogy esetleg ez lesz majd a megoldás kulcsa. De itt már megint nincs áram, hát ez érdekes. Ugye az előbb azt akartam, hogy följebb kapcsolom a kakaót itt a berendezésbe. Ez a berendezés megy. Valószínű akkor mégiscsak itt levertük a biztosítékot már megint. Tehát igen, ez egy ilyen pöcsölős történet lesz. Eddig le van kapcsolva. Mains. Aha, ja, csak annyi, hogy a generátorra át kell kapcsolni az áramforrást, és már is megjött az áram. Tehát ezt nem láttam, hogy ez egy háromállású kapcsoló egyébként. Nagyon unjuk már itt ezt a kis terepet.
ezt szerintem nem lehet lekapcsolni, illetőleg nem gondolom, hogy ez a kézi 60 wattos izzó, ez úgy nagyon oda tenné ezt a... It wasn't working right, Nem. as if the car lift needed more power. Nem elég neki. Magát a berendezést, amit egyébként nem tudjuk elérni, tehát nem tudom, látjátok-e, hogy a cuccnak a fő része az lent van. Ezt innen én elmozdítani nem igazán tudom, tehát ez látszik is itt, hogy kevés ehhez az emberi erő ahhoz, hogy ezt elmozgassuk. It wasn't working right, as if the car lift needed more Még kell power. neki power. Mi lenne akkor, hogyha ez ilyen időzítéses móka, hogy ezt így bekapcsoljuk? It wasn't working right, as if the car lift needed more power. Menjünk is ki. Hát megint megyünk egy kört. Igazából a generátorról mentünk eddig is? Hát nem, nagyon egyszerű lesz a dolog. Lehet, hogy pusztán az a megoldás, és akkor itt megint túl kombinálom a dolgokat. Ha ez lesz a megoldás, akkor nyugodtan el lehet küldeni engem a fenébe. Vissza kell kapcsolni egészen a fő vezetékre, de ugye ez szakadt le, ez nem lehet a megoldás. És hogy kinézek, le is kapcsolódott a világítás a garázsban. Majd viszont átkapcsolok megint a generátorra, megint van világítás. Még egy dolog jutott eszembe. Aztán ha ez sem, akkor megyek még egy kört a vadonba, hát ha ott felejtettem el valamit, de azért jól irányít engem a játék, tehát feltételezhetően tényleg innen kell majd hozni. Hát más energia ellátás, ez az egy kis izzó van még itt lent, lehet, hogy nincs 60 wattos se. Bízunk benne, hogy a logika az It működni wasn't fog. working right, Még így sem as jó. if the car lift needed more power. Hát gyerekek, ezzel nagyon nehéz mit kezdeni. Lehet, hogy ez a ponton rá kéne feküdni arra, hogy pihenünk egyet. Vagy futunk megint kinn egy kört, vagy megint megnézzük, hogy mi az, amitből még plusz extra energiát lehetne kicsiholni. Tehát egy tutit, ez egy tartály. Ez itt egy generator. A generatort esetleg úgy lehetne még megpiszkálni, hogy ezt a berendezést is lelövöm. Tehát ez a berendezés meg alapvetően nem igazán működik. Tehát fel tudom kapcsolni a generátorról, de lekapcsolni nem lehet. Hát nagyon érdekes dolog ez. Az első streamem, és már is egy olyan játékot választok, amihez kevés az intellektuális felkészültségem. Vagy pedig két ötletem van még. Az egyik az, hogy megnézzük megint azt, hogy mi található errefele, és hát ha a szellemvilág valami segítséget nyújt arra nézve, hogy mit is kéne csinálni. Tehát innentől kezdve azért egy fokkal ügyesebben megy a dolog. Jövünk, ott van ugye a fagyott bácsi, sőt, itt ha jól megnézitek, akkor igazából ez az előző történet is itt van. Aha. Tehát itt csak gyufa. Tehát ez semmi más, csak gyufa és tűzgyújtás. Hát próbáljunk meg akkor. Most már értem egyébként a lényeget, tehát itt ki kell választanunk azt, hogy ebből gyújtunk tüzet, gyufát használunk, és nincs hozzá más. Kell, hogy legyen még egy harmadik összetevő, szerintem valami fa kell hozzá. Azért mégiscsak lesz itt tárgyhasználat. Tehát nem olyan egyértelmű dolog ez, mint ahogy én azt az előbb is gondoltam. Ugye innen már összeszedtük a fickónak a cuccát. Messzebbre nem merészkednék, mert félek, hogy így a vadon az így lerendezne pillanatokon belül. Viszont egy olyat lehetne csinálnunk, hogy így szellemként visszamegyünk. Ugye a fickókámnak itt lesz valahol a fagyott kutyalába. Sajnos már ezt megfogni nem tudjuk. Minden esetre, ha itt járunk, akkor lehet, hogy csinálok róla egy fotót. Persze, ha előveszi a 3-as gombra a fotókamerát. Nagyszerű. Követjük itt az utat. Persze megtartjuk, hát nem azért szöszöltünk annyit, ezt eltesszük. Megnézzük, hát ha van még itt valami extra cucc. Itt azért jártunk az előbb, ha jól emlékszem, de igazából ez egy teljesen ugyanolyan autó, mint a sajátunk, azzal a
kivétellel, hogy ugye megtalálható volt az fagyott úriembernek a pénztárcája, aki egyébként a boltos is. Deepwater. Ugye lehet, hogy szivatom magamat, tehát ilyenkor az új játékújságíró, mély, sokat tapasztalt játékújságíró esetleg mond egy olyat, hogy hát igen, lehet, hogy a béta változat idáig tart, és egyszerűen nem tudok triggerelni semmi más, de azért feltételezzük, hogy ez valahogy elegánsabb módon fejezik be a srácok, hogyha ezt be akarják fejezni. Ugye hiába akarnék gázolajat vinni, nincsen tartályom, amivel ezt elvigyem. A víz az csak csordogál, igazából. Megyek még egy kört, és hogyha ennyi, akkor igazából az első 1 órás kör le is telik, tehát azon filózok, agyalok, hogy mivel lehetne még itt. Délután 3-kor történt valami. The snowstorm pummeled everything in its path. Carl was not surprised when he realized no tones. Ó, itt közben, hogy a játékkal 1 órá játszom, így a hang motor az így kezd megőrülni. Itt pedig valami dolgot megtaláltam, de igazából nem jelzett rá semmit, tehát nem. Látszik itt bármi is, erre rákattintok. Semmi. Aha, ott van valami. Nézzük csak. The place is a mess. Hát igen, ide bejött a Yeti, aztán szépen rendet tett. Hát mivel lehetne még itt áramot generálni, srácok? Fiúk, lányok. Ezt ugye valószínű egyébként ehhez kelleni fog majd szépen a feszítő vas, hogy ezt a dobozt innen kivegyük. Szerintem ez lesz a kulcsa mindennek, hogy ezt a dobozkát, amit bent található, kikapjuk. Egészen addig viszont nem tudom, mivel lehetne még itt extra energiát generálni. Hát gondolom a Kellogg's-ot nem akarjuk beletölteni a generátorba. A generátor működik. Áram, mi kap áramot? Egyszer kap áramot ez a szerencsétlen masina itt, de ezzel a masinával, hát hogy is mondjam, nem sok mindent tudunk kezdeni. Ha csak nem az, hogy itt érkezik be az áram, és igazából nem is a masinához érkezik ez a vezeték, hanem ez jön itt, ugye ez elágazik a 2 lámpához. Feletté bosszantó. Csak jön ehhez a cucchoz is, és már pedig az áram alatt marad végig. Az a baj, hogy ezt a vezetéket ezt se tudom megnézni, se nem tudok vele mit csinálni, tehát nincs interaktolásra való lehetőségem. És innen pedig nem látom azt, hogy honnan jön be az áram. Tehát valószínű ez is egy kulcsa lehetne itt ennek a dolognak a megoldásának. Itt ez a 2 vezeték ezt a 2 lámpát kapcsolja föl, ott kimegyünk a generátorhoz, és akkor ott van még egy áramfas. Próbáljuk meg megint, aztán ha nem megy, srácok, alszunk rá egyet, és igény szerint folytatjuk a kónát egy későbbi időpontban. Én úgy gondolom, hogy ezt följebb kapcsolni nem lehet. Tehát ez a történet itt működik szépen, be van kötve a vezeték, ugye megy át szépen az áram, ez a lámpa nem működik. Ugye ha lekapcsolom, akkor lekapcsolódik. Visszakapcsolom, googolva sem tudok följebb állítani rajta semmit. Közben az is érdekes, hogy lehet, hogy én kapcsoltam le az áramot. Nézzünk még be ide a garázsba, valószínű itt lesz a megoldás kulcs, aztán ha nem megy, tényleg rápihenünk egyet, és akkor adott igény szerint folytathatjuk a történetet. Egyébként vannak ki mindenféle táblák. Szerintem az lesz a megoldás, hogy esetleg tovább vezetünk arrafele, még az is lehet. Hát ha más nem, akkor a mai streamünket azt azzal fogjuk lezárni, hogy itt ezen a ponton egy kicsit elakadtunk. Áram mindenféleképp van, de ezzel a cuccal sem lehet interaktolni. Tehát hiába próbálom kihúzni, nem sikerül. És az energiára meg éppenséggel még szükségem van. Egészen bizarr módon akadozik már a hang.
Lehet, hogy itt közben Unity Engine szépen töltögeti a memóriát. Hát annyit tudunk csinálni, hogy ebbe beugrunk az autónkba, elvezetünk a másik irányba, hát ha lesz még valami. Előfordulhat, hogy vissza kell majd jönnünk. Szellemeket, szörnyeket nem láttunk eddig, farkasok voltak, spirituális világ, igen, pipa. Itt az út, az kétfele ágazik. Esetleg egy térképet tudok nézni. Ha! Akkor kiszállunk és akkor megnézzük, hogy a térkép mit mutat, mert előfordulhat az is, hogy igazából egy ilyen kis sandbox közjátékba csöppentünk bele és töltöttünk egy órát itt a terepen. Aha. A benzinkúttól valószínű jó irányba fele tartunk. Tudjátok mit? Elindulunk, nem ebbe az irányba, mert ez egy sziget fele visz, ahogy néztem. Megnézzük a másik útvonalat, hogy mi az össz található arra felé. Aztán max, ha ilyen Silent Hill-i szakadékokba botlunk, hát akkor majd megnézhetjük a magunkét. Nagyon lassan haladunk egyébként, de itt megint csak töltöget a cucc, hát errefele is van valami lezárt út. Menjünk tovább. Én a térképen, mintha a másik oldalon láttam volna egy házat. Igen. Na, fizika. Megfog minket a postaláda. Egyébként az a röhely, hogy ilyen nagy hóviharban nem voltam még, de ilyen szép, havas, északi feelingű tájon már igen, Finnországot tavaly télen, és hát nem volt egy egyszerű dolog, azért az embernek ilyen hűvösben van ám félelme. Hát igen, ez valahol tényleg egy sandbox játék lesz, ahogy látjátok, ugyanis mindenféle gond nélkül eljutottunk a következő helyszínhez. A wintry atmosphere surrounded the house. The soundlessness of the area suggested it was empty. Hát igen, kár volt ott maradnunk, valószínű, hogy oda valami más módon kell még visszatérnünk. Ha már itt járunk, mentünk egyet. Igazából nem vagyunk, egyszerűen nem vagyunk a tűz közelében, tehát nem tudunk menteni se. Ami azért érdekes, mert ahogy azért bejöttem, úgy volt ez a meleg ikon ott a képernyő bal szélén, ha jól emlékszem, nézzük, meg bejövünk. Közben próbáljuk ugye a játéknak a lényegét is felderíteni, hogy olyan dominó. Aha. Itt valamit lehet majd varnunk. Mindenféle zajok vannak, hát ezek a zajok kíváncsian nem, mint ha valamilyen statikus rádió zörej lenne, ami kifejezetten izgalmas. The spirograph amused Carl. It was a nice modern toy, aside from being repetitive by nature and completely useless. Still, it found its way into many Quebecois home. Kiégett. A gyerekek, ez egy nagyon érdekes történet, mert tényleg nem gondoltam volna, hogy ilyen egyszerűen tovább lehet majd haladni. Minden esetre cigarettát már is tudunk magunkhoz vételezni. Üvegek, mindenféle üres fiókok. Na, van merítőkanál is, hogyha levest akarnánk főzni ott a tűz mellett. Az árnyék nem véletlenül ilyen pixeles, ezt én vettem le. Hát igen, fogja a gépet azért mindenféle fény és árnyék effekt, pláne streamelés közben. Az az igazság, hogy nem sok hasznos dolgot találunk ebbe a házikóba, pedig mintha egyébként úgy rém lett volna, hogy... Aha, ez sem működik. Minden esetre egy jó Joe Dash lemezt feltehetnénk éppen. Egy jó Joe Dash, nem is tudtam mire vágyom. A zajforrása innen jön. Azt hittem glitchel a hang, komolyan mondom, de nem, ez a tévé. Hoki kártya. Lehet, hogy ezeket gyűjtögetni lehetne mindenféle achievementekért cserébe. Itt egy jó, még egy hoki kártya, hát ez se lehet. Ez egy kicsit megint csak, ugye az Ace Venturát már egyszer emlegettem, kicsit olyan, mint a Ray Finkelnek a háza, nem? Valaki nagyon próbált menekülni.
Nem jött neki össze. Az igazság, hogy lehet, hogy ez csak egy ilyen kis felderítős szakasz, mert igazából történetet előmozdító dolgot. Aha. Ami szörnyű eljövetelét várja itt mindenki. Reméljük nem ugranak ki csontvázak sem a szekrényből. Nem, ez egy női cuccokkal megrakott gardrób. A tévét úgy látom, hogy nem lehet kikapcsolni, hogy fú, baromira zavarja, ugye a füles van a fejemen, a fejhallgató. Nem egyszerű. Túl sok mindent nem találtunk. Annyi biztos, hogy itt van egy kis mindenféle cérna, meg varrókészlet. Valószínű ezt majd használnunk kell, szerintem a telefon az itt se ad hangot. There is no tone. The swing was a harsh reminder for Carl that he was walking through a desert town. Igen, tehát érdekesség az, hogy teljes mértékben elhagyatott az egész környék. Tehát azért ez nem feltétlenül jó jel, pláne nem egy ilyen játékban. Hátul nincsen semmi, csak a nagy fehérség. Hát nem ezzel a játékkal fogjuk a mindenféle kijelzőinknek a fekete színtónusát letesztelni, mert hogy fekete aztán nem sok van. Hát ez egy jó üres üveg. Lehet, hogy ebbe tudunk gázolajat vinni majd. Természetesen ez zárva van, jó szokás szerint. Na, és akkor itt jön a kérdés, hogy menjek vissza szépen a házba, azt keressem még a kulcsokat. Tudjátok, itt nem. Azt fogom csinálni, hogy megnézem a térképünket. Jelenleg ennél a háznál vagyunk. És errefelé nézünk. Hát, hogy hova kell mennünk, az egyelőre kérdés. Már eleve elhajtottunk 3 házikó mellett, ahogy érkeztünk. Szóval vagy azt csináljuk, hogy végighajtunk ezen a főútvonalon, vagy azt csináljuk, hogy átmegyünk a többi házhoz. Hát lehet, hogy izgalmasabb, hogyha még ilyen házikókat nézegetünk. Hát ezúton is elnézést mindenkitől, aki végig nyomon követte ezt a fél órás keresgélést ott a benzinkútnál. Egyébként lehet, hogy valami tök fontos dolgot hagytunk ki, az is lehet, hogy később vissza kell oda érkezni. Egyelőre ugye Crowbarra hát nem sok szükségünk volt. Innen jöttünk, menjünk vissza, nézzük meg, hogy mi található ott a másik elágazásban. Hát előbb vagy utóbb valakivel csak összeakadunk. Sőt, igazából ez is egy érdekes dolog. Megint megnézzük, teszteljük a fizikát, hogy hát ha át tudunk törni azon a kapun. A játékmenet roppant komótos, tehát látjátok ti is, hogy nem az a nagyon-nagyon... Ennyi fizika belefér. Tök jó. Ki vannak vágva a fák, talán lehet megint egy signpostingnak a nyomát láthattuk. Update-eltük a térképet. Hát, ahogy haladunk előre, térképünket úgy tudjuk, hoppá, megint csak farkasnyomok vannak. Tudjátok, hogy ez sose jó jel. Ennek ellenére mégiscsak erre haladunk, amerre a farkas jár. Érdekesen van kidolgozva, azért ez a farkasnő az oda van téve erre a szerencsétlen faágra. Nézzük meg, mi található itt a... Hát itt megint mindenki el akart pakolni. Local lumberjacks used it to rest and twice a day heat up their pea soup. Who quits a game one step away from victory? Hát ez az. Valaminek érkeznie kellett, ez a valami pedig már tényleg már félelmetesen előre van jelezve. És nem régen jártak erre, tehát vagy az idő állt meg, tehát itt én valami nagyon rosszat sejtek itt. Iszonyat rég mentettünk, de baromi kíváncsi vagyok, hogy mit hoz ez a lábnyomsor itt. Nézzük csak. Megyünk a farkas lábnyomok után. Aha. Jól látom, hogy elvesztettem a farkas lábnyomokat. Na ne! Ne, ennyire nem lehetek, gagyi. Nem, meg vagyunk, jó van.
És itt a farkaslábnyomoknak vége igazából. Látok a távolban valamit. És itt mennek tovább a farkaslábnyomok. Érdekes dolog ez is, hogy a játék ilyen furcsán óriási terület lesz bejárható, az már most látszik. Hogy ilyen furcsán adagolja a dolgokat, ugyanis egy csomó mindenünk van, már tüzet gyűjteni még mindig nem tudunk. Tehát lehet, hogy nem kéne ennyire elkóborolnunk. Mágnesünk viszont már van. Ezért lehet megérte eljönnünk. Van megint csak tűzgyújtónk. Itt a farkasok természetesen lelútolták az egész környéket. Kérdés az, hogy menjek-e tovább a farkas lábnyom után. Lehet, hogy bátor leszek és tovább haladok. Gyufa. Nem sok mindent hagytak itt. Minden esetre ilyen nyitott sátorban nem szívesen aludni. Csak meg vannak még itt ezek a farkas lábnyomok. A foltok is érdekesek, az ember nehezen tudja eldönteni, hogy valami érdekeset lát, vagy csak a grafikának a sajátosságait tudjuk megtekinteni. Megint tudnánk tüzet rakni, megint nincs hozzá egy adott eszközünk, megint találunk cigarettát. Még nem is gyújtottam rá, hát megmondom őszintén, hogy csak ha rákényszerít a játék, akkor fogok, ugyanis eleve nem nagyon vagyok oda ezért az egész dohányzós történetért. Játékokban sem feltétlen. Jó, egy Solid Snake szájába azért odaillik a cigi, de szerintem a West Endbe rohanok egyébként, de ezen a ponton már lehet, hogy ez nem is probléma. Na, találunk itt valamit megint? Hát igen, az a probléma, hogy nagyon sok mindent lehet itt találni, csak tüzet nem tudok gyújtani, srácok. Tehát lehet, hogy egy baltával fát kéne vágni, és akkor egyből tudnék. Jó kérdés, nézzük meg megint a térképet, hogy merre haladunk. Minden esetre poénos, hogy így visszavezetett a lábnyom, tehát olyan nagyon-nagyon messze nem engedett a játék elcsámborogni. Hát volt annyi esze a készítőknek, sőt mondhatni ez egy ilyen jó tervezési módszer, hogy tényleg adtak nekünk egy kis lehetőséget arra nézve, hogy nézelődjünk, és visszavezettek minket az útra. Hú, megint van valami érdekes. Szóval ügyesek voltak a srácok olyan szempontból, hogy megtöltötték tartalommal azért ezt az egész mindenséget. Everybody's Gone to the Rapture hangulat. Polaroid film. Aha, és itt van a jó kis Silent Hill-es. Silent Hill-es szakadék. It seemed like the lake managed to completely swallow the road. Itt megint látunk valami kéket a távolba. Hát érdekes, ez egy fal, és jéggel le van zárva, lehet, hogy idáig tart az első epizód. Ez is egy jó megoldás, tehát valószínű tovább lehet majd menni később, most még nem enged tovább a játék. Hoppá. Recognizing the spirit-like figures, but he couldn't figure out what they wanted from him. The Phantom, freed of reality's shackles, vanished in the forest. Earlier, Carl had witnessed the tragedy that befell it. Hát ebben nem vagyok biztos, hogy azért láttam, hogy a Phantommal mi történt, meg azzal sem vagyok biztos, hogy ezzel a 3 mukival mit kéne kezdenem. Egyelőre ez több mint izgalmas, de a kérdés az, hogy simán belesétálok és a falba. Nem, azért ezt a játék nem hagyja. Vagy elindulok fölfele a hegyen. Érdekes egyébként, tehát itt is azért látszik, hogy ez valamerre vezetni fog ez az út. Carl wondered how long he would have to endure this skin-stinging cold. Aha, kezdünk fázni. Kezdünk fázni. Hát, uraim, vissza az autóhoz. Vissza az autóhoz. Azt kell, hogy mondjam. Hát ez innentől kezdve nem móka, és nem kacagás, tényleg vissza kell mennünk.
Az a legjobb, ha visszamegyünk az útra. Valami fényforrást láttam egyébként, lehet, hogy ez a napfénye volt, hogy tükröződött valami. Nem, itt szikrázgat ez a... Szikrázgat itt ez a lámpaoszlop. Hát bakker, az jó messze hagytuk az autót. Kezd befagyni a képernyő oldala. Nem szólt a játék, lehet, hogy későn szól. Csak lesz annyi ereje szegény Carlnak, hogy visszaérjen az autóba. Jó, tehát beháromszögeltük az autót. Legrövidebb irányban tartunk a melegséget jelentő Moszkvicsunk felé, ugye előbb már elneveztük Moszkvicsnak. Hát, nagyon közel vagyunk. Remélhetőleg azért ebben is volt egy kis fejlesztői törődés, tehát remélem nem hagyja a játék azért, hogy olyan messzire elkalandozzak, hogy egyből meg is fagyjak, tehát azért ez az érdekes lenne. Hát mindjárt kiderül, itt van az autó, beröffentjük szépen a motort. Ne! Tényleg nagyon a végét járjuk, mert teljesen behomályosodik a képernyő. Nézzük, mi történik. Jól van. Melegen vagyunk. És igen, el is tűnt szépen a... És visszamelegszik az... Visszamelegszünk. Tökéletes. Tökéletes. De csak azt kéne tényleg kitalálni, hogy merre tovább. Menjünk végig ezen az úton. Igazából nagy tétje nincs a dolognak, tehát úgy látszik, a játék tényleg eléggé szabad kezet ad abban, hogy merre fele menjünk. Kicsit beakadt a csók a keze. És ugyan ezen a ponton azért mentek is egyet. Az binír heat source, tehát nem vagyok heat source, nem vissza kell, majd menjek oda a pályaudvarhoz, vagy mihez, töltőállomáshoz. Fene vigyel, végig megyünk errefelé. Aztán ha a játék nem akarja, hogy erre menjünk, akkor megint lesz egy ilyen lezárás, mint korábban volt. Elég nehézkes ez a vezetési modell egyébként. A farkasok. Valahogy megint van egy olyan érzésem, hogy követnem kéne. És a játék nagyon jól csinálja ezt, hogy így tízeli ezeket a dolgokat, tehát ember legszívesebben kipattanna, aztán megnézni, hogy mi van szegény farkaskomának a út irányában. Megint van egy log. Log is B. Without a single window to brighten things up, the inside of the cabin was almost pitch black. Beware of close encounters of knee and furniture. Van fánk, gyerekek, van fa, tudunk tüzet gyújtani. Azt hiszem itt a lehetőség, hogy tüzet gyújtsunk, természetesen 2 darab fa kell hozzá, és nekünk mennyi van? 1. Remek, nem tudunk tüzet gyújtani. Hát akkor elég szivatós a játék ilyen szempontból, bár ugye a favágók környékén vagyunk, tehát ha itt nem találunk tűzifát, akkor sehol. Elég sok minden van ebben a játékban, tehát itt is itt is Solitaire. A card game only hermits can truly enjoy. Tehát valaki egyedülálló Carl lakott. felt depressed at the thought of playing this. De mindenki pakolt. Tiszta ruhákat. Táska az üres, hát elég furcsa szája van ennek a táskának, nem akarom mondani, hogy mire hasonlít. Nedves fogkefe, bár ebben a hidegben azért ez a fogkefe szerintem elő vagy utóbb azért csak megfagyott volna, de hát ez is csak azt mutatja, hogy valószínű tényleg nem rég mentek el innen. Mindenki elment a Rapture-be, ahogy a nem is olyan régi kedves játékélményünk sugallja. Igen, egy baj van ezekkel a játékokkal, hogy azért picit egy kaptafa mind. Tehát én tökre értem, hogy ezt az Everybody's Gone to the Rapture feelinget azért megpróbálják ezek a játékok lekoppintani, vagy úgymond tovább vinni.
egy idő után tényleg úgy is érezhetjük, hogy egy kicsit ilyen egykaptafa a történet. Aztán megint körbejárhatunk, tehát megint látunk egy játékmechanikát, itt a farkas lábnyomok megint elvezetnek minket egy olyan helyszínre, ami úgymond egy kihalt tábor. És tök jó lenne, hogyha a fát egy kicsit gazdagabban mérnék, mert egyszerűen nem tudok tüzet gyújtani, pedig már nem tudom, hanyadik tűzlerakóhelynél járok. És itt valószínű visszajutok egyébként az állomásra. Hát srácok, azt fogom csinálni, hogy visszatérünk oda a töltőállomáshoz, és közben kielemezgetjük azt, hogy mit is láttunk. Persze, ha visszatalálok a kocsihoz, mert totálisan a másik irányba indultam. Azért jó, hogy van ez az irányjelző nyíl, nem tudom, látjátok ott a szaggatott vonalat. Tehát ahogy forgok, azért a szaggatott vonal látszódik. Visszamegyünk a kocsihoz, visszatérünk a eddigi bázisra, ahol menteni is tudtunk, mert ugye meleg volt, hát remélhetőleg az, hogy a generátort levitte a szél, ez nem, vagyis hogy az áramot levitte a szél, ez nem fogja azt jelenteni, hogy ott bent meg fogunk fagyni. Minden esetre jó lenne menteni egyet, és hát igény szerint folytatjuk a Kóna streamelését. Futás, mert megint kezdünk megfagyni. Hangeffektek jók, tehát egy fülessel játszom, bocsánat, nem füles, egy komolyabb audiotechnika fejhallgatóval, nem szeretem ezeket a gaming headseteket, úgyhogy maradok a laptopba beépített mikrofonnál és ennél a jó kis stúdió fejhallgatónál. És azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon rendben van a hangdesign. Szó nem érheti a ház elejét. Visszamegyünk a bázisra, lementjük szépen és nyugovóra térünk. Ez a filmszerű effektus, ez rajta van azért a grafikán, tehát látszik, hogy egy ilyen szöszös, szőrös effektus az azért ilyen Silent Hill-esen jelzésszerűen ott van. Filmszerű látvány az tény, de egy kicsit azért kásássá teszi a képet, nem tudom, a streamnél ez... Oha. Hála jó égnek nem akadtunk el. Jó, back on track. Jó lenne ránézni, pedig nyomom a gombot, de nem néz el, csak ilyen blörös a látvány. Mindegy, a két sekket megtaláltuk, most már itt vagyunk a főúton, tehát most már tudom az irányt. Eastern Pentepec. Atamipek. Igen, azért az indián mitológia ezzel a észak-amerikai körítéssel azért van egyfajta atmoszféra, tehát ez... Na, térjünk vissza a bázisunkhoz és térjünk nyugovóra. Tehát amit láttunk eddig a játékból, kifejezetten atmoszferikus, teljesen szabadjára engedi a játékos. Látszik, hogy nem szabad leragadni az első helyszínnél, mert hogy ugye, ahogy az előbb is láthattuk, igazából körbe lehet járnunk elég tisztességesen a vidéket. Grafika nem rossz, zene, hanghatások kifejezetten jók. Nagyobb, komolyabb buggal, béta ellenére nem futottunk össze. Unity Engine. Feltételezhetően lesz egy kis spirituális része is itt a dolognak, ugye már láttuk ezeket a szellemeket. Nézzünk ki a tájra, tehát ez eleve fantasztikus, hogy fújja a fákat a szél. Hát nem tudom, én alig várom, hogy folytassam ezt a játékot. Úgy tűnik azonban, hogy nem másfél órás, tehát ugye epizodikus kalandjáték, de mégsem fogjuk tudni másfél óra alatt végigjátszani, mint azt a legtöbb ilyen epizodikus cucc esetében megtehetjük. Kérdés az, hogy ezen a területen fog játszódni az egész játék, hogy elővesszük a térképet, vagy ez csak az első helyszín, amit be lehet járnunk. Hát egyelőre tetszik a dolog. Igény szerint folytatjuk a streamelést, amennyiben pedig a végső verzióra kíváncsiak vagytok. Írásos tesztet is valószínű közölni fogunk a játékról. Köszönjük, hogy velünk voltatok, Mackó voltam a Gamer365-től. Lementem az állásomat, hogy biztos tudjuk innen szépen folytatni következő alkalommal is.
Addig is vigyázzatok magatokra, ne menjetek ki a hidegbe, bezárjuk az ajtót. És ennyi volt, sziasztok!